Játék indul. A kogó! Menj! Halott! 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 Jön, csak nem tudom hova. Halott! Nem tudom, kivel lövöldöztem öt össze. De Sú nem, mert Sú velünk van. Nézd meg itt. Halott! Hosszom! Halott! Halott! Édes faszom! Halott! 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 Halljátok tárba! And you don't seem to understand. Ez kinek a telefonszáma? Vajon ki? Opa! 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 Miért ragacsos az egész pisztoly amúgy? Addig játszunk, amíg meg nem nyerjük. Ha ők nyernek, akkor játszunk tovább, amíg mi meg nem nyerjük. Vannak. Brady itt van valahol.
Felmegyek az emeletre, lélelek, és annyit látom, hogy van egy darab pali. Eddig sarokba mondom. Bú. Sárga! Én is megvoltam. Vegyél hálkappát, már az jó. Lőd már! Szia, csizmi! A kurva anyád! Bocsi. Vágod a szívem! Nincs már a helyén! Hit! Szia, csizmi! Menjél, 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 menjél! Menjél ma! Megvesz... Tényleg! Én mire értem ide? Menjetek már lé... Ide behozzák az útvesztő hidegét. Egy kurva nagy Hogyan? és a hideget ide hozzá. Dobozban? Aha. Hűtőládában? Hallod, nem mehetsz az útvesztő. Vesz most fut a Geri. Vesz. Jó, fut a Geri. Lekapcsolom rólad a kamerát menet közben. Ez ebből, hallod? Lesz elég ebből, hogy a teljes... Te Báli, mert kik voltak Párizsban? Ezt belerakok a videóba, elveszem a munkám. Oh, Geci!